Na hát akkor fussunk neki még egyszer, mert az előbb észrevettem, illetve most, hogy megálltam, észrevettem, hogy a mikrofon nem volt bedugva a kamerába. Tehát amit előbb én felvettem és vakertam nektek, abból szerintem semmi nem hallatszott. Igen, szóval abban a házban volt az 5. szállásom a túra során, első Grúziában. A ránézés is nagyon tiszta, az a kis patak vagy folyó. Szép. És nagyon kedvesek voltak a szállásadóim. A idősebb mami és a lánya adták a szállást. Az idősebb mami, ő valamikor német tanárnő volt, és így jól beszél németül. A lánya kevésbé beszél jól, de azért megértettük egymást. Úgyhogy ez így rendben is volt. Nagyon tényleg kedvesek voltak. A szállásom, tehát a szoba, illetve reggeli is volt hozzá, kérdezték, kérek-e reggelit, mondom persze, 16 euró volt reggelivel együtt, egy bibi volt a szobával, hogy marha meleg volt. Fú, iszonyatos nagy a páratartalom, tegnap este szakadt az eső, természetesen meg is csíptem. A GPS-re hagyatkozva a keresőbe beírtam hogy kempingkeresőt, kiválasztottam, és azt mondta, hogy 16 kilométerre van egy kemping. Oké, gyerünk, hajrá, mentem is, ahogy mutatta. Itt egy torony, egy Svan torony, majd erről is kicsit beszélek. És mentem, hegyek közé bevitte a GPS, és elkezdett csöpögni az eső, mondom, semmi gond, hát úgyis mindjárt GPS szerint 5 perc múlva ott vagyok. Ez alatt az 5 perc alatt úgy elkezdett szakadni az eső, de tényleg rongyáztam. Mondottam, nem veszem, tehát amikor elkezdett csöpögni, mondom, minek vegyem fel az esőről, hát úgyis mindjárt ott vagyok. Hát valóban ott is voltam, de addigra már rongyáztam, viszont a nagy semmiért áztam a rongyán, mert ott, ahova a GPS mutatta a kempinget, semmi, de tényleg semmi nem volt, de még csak a nyoma sem, hogy esetleg régen valamikor ott kemping lehetett, én nem láttam semmit. Úgyhogy a szakadó esőben visszafordultam, lejöttem a faluba, és akkor ő mutatott tehát akkor beírtam már egy szállásért, apartman szobát, bármit, és mutatott egy szobát ott a faluban. Megálltam előtte, dudálok, semmi, már a szomszédok jöttek is, a szomszéd kezdett el telefonálni, láttam, gondoltam, biztos a háziakat hívja. Úgy is volt, aztán egyszer csak előkerült egy nő, aki annak ellenére, hogy szobát ad ki, vagy adott ki valamikor, nem tudom, egy szót nem beszélt angolul, kézzelábbal elmutogatta, hogy nincs szoba, tehát nem is ad ki szobát, annak ellenére, hogy a tábla is még mindig kint volt. Na mindegy. Úgyhogy tovább mentem, és ott a falubelieket megkérdeztem, hogy van-e valami szoba, hotel, akármi, és akkor ők irányítottak el ehhez a házhoz, és akkor ott végül is meg lett a szállás. Nagyjából a ruhám is megszáradt, ami még víz van benne, az majd most kiszárad. Remélhetőleg nem kap el az eső a nap folyamán, bár ez is simán benne van. Ahogy elnézem, elég borús mindenfelé, de hegyek között meg bármikor leszakadhat az ég. Na és most irány tovább megyek Mesztiába, Mesztia felé, onnan tovább Uzsguli. Uzsguli ez egy kis hegyi falu, 2101 néhány méteren van, és ez a kis falu attól híres, hogy ez a legrégebb óta folyamatosan lakott, ilyen magasságban folyamatosan lakott, érdekes, hogy európai falunak van minősítve. Annak ellenére, hogy amikor átjöttem Törökországban, a Boszporuszon már Ázsiában voltam. Érdekes ez az Európa-Ázsia féle besorolás, hogy mi hova tartozik, mert amikor most kötöttem az utasbiztosításomat, akkor 3 részre lett tagolva az utazásom. Egy odaút Európában Ázsiáig, ez az első rész, ami azt jelenti, hogy a Boszporuszig. Utána, hogy átkeltem a Boszporuszon, már Ázsiában vagyok a biztosító szerint, és egészen amíg vissza nem érkezem az európai területre, addig Ázsiában vagyok, amikor tehát erre a területre más szabályozás érvényes, ugyanúgy állnak mindenféle cekhet, hogyha bármi baleset történik, betegség, stb. Viszont nincs járműasszisztencia, tehát hogyha lerohadok bárhol is, a motoromat nem szállítják.
viszont európai területen igen. Na és akkor itt jön a harmadik rész, amikor visszaérek újból Európába, és akkor innentől kezdve van megint az európai szakaszra egy harmadik biztosítási rész. Na ebből csak azt akartam kihozni, hogy a biztosító szerint már a Boszporusztól Ázsia van, de ilyenkor, amikor hogy Európa a legrégebb óta lakott faluja, ez mégiscsak Európa. És az Eurovíziós Dalfesztiválon is Grúzia, meg Azerbajdzsán is, mint európai ország szerepel. Úgyhogy érdekes földrajzilag, illetve politikailag, gazdaságilag teljesen mások a besorolások, meghatározások, máshol húzódnak a földrészek közti határvonalak. Mindegy, szóval ilyen is van. Ez a torony, amit itt az előbbi kutyafuttában hirtelen mutattam, eljöttem mellette, ez a Svan tornyoknak hívják, ez a Svaneti régió Grúziában, és Svan nemzetségek alkották, na ott még van egy kis hó is a hegyek között, és ezeket a tornyokat, ha jók az értesüléseim, azért húzták fel, azért építették annak idején a családok, hogy az valami védelmi célokat is szolgált, mert mégiscsak egy toronyból messzire el lehet látni, ha bármiféle gond közeledik. Na azért innen már kezdődnek a szépségek. Na, arra az útra, tehát az útot kanyarodik, arra megyünk szépen tovább, be a hegyek közé. Na, azért ez nem rossz. Mondhatni nem szar. És állítólag ezekben a tornyokban takarmányt, élelmiszereket is tárolnak. Bár nem tudom, hogy ennek ma még mekkora funkciója van. Lehet, hogy ezeket már csak turista csalogatónak tartották, vagy tartják meg. Nem tudom, hogy a régi funkcióik mennyire működnek még. Úgyhogy amerre most megyek, ott egyre több ilyen torony lesz. Uzsguliban például, tehát Uzsguli tele van az ilyen típusú tornyokkal. Ott majd jobban meg lehet őket nézni. Úgyhogy addig is hajrá! Egy érdeklődő, illetve két érdeklődő. Szevasztok, kutyusok! Hello! Nincsen nekem kajám most nektek. Kérjetek másra, lehet, hogy másnak van. Nekem nincs. Szép. Tetszenek az ilyen természeti szépségek nagyon, tehát ezek a vízesések is gyönyörűek tudnak lenni. Ez a kis patak is ide folyik be az Enguri folyóba. Itt vagyok éppen az Enguri folyónak a duzzasztójánál, mindjárt majd látszik. Igen. Ez a duzzasztó, és arra a vége felé, tehát azon a végén, ott szemben megy tovább a folyó, illetve ez a duzzasztómű, és ott van a gát, az Enguri gát. És így is látszik, itt a felvétel is látszik szerintem, hogy, hát most éppen nem, hogy mennyivel alacsonyabban van a vízszint a normál víz magassághoz, vízszinthez képest. Egyszerűen elképesztő ez a nagy vízhiány. 2 évvel ezelőtt is, amikor voltam a Balkán túrámon, ott is az összes folyó, összes patak iszonyatosan, volt amelyik ki volt száradva, de volt amelyiknek annyira látszott az alacsonyabb vízállása, hogy alig volt a folyókban víz, tehát döbbenet ez a szárazság, ami már évek óta van, nem tudom hova vezet. Görögországban például hol is voltam?
mindegy, majd eszembe jut. Hát ott bementem konkrétan motorral a folyó közepére, a mederbe. És a nagyjából, tudom én, 150-200 méter, 150 méter széles folyó közepén folydogált körülbelül egy 5-10 méter széles patakocska. Ja igen, megvan, meteórák. Meteóráknál voltam, és ott, most nem jut eszembe a folyó neve, és ott simán, ilyen öklömnyi nagy kövek voltak a folyómederben, de be lehetett menni motorral, nagyjából a közepére bemotoroztam megnézni. Hát elég elkeserítő. Tehénkék. Itt Grúziában vigyázni kell, mert tehenek vannak mindenhol, és vannak olyan alagutak, ami tulajdonképpen csak ki van vájva a sziklában, aztán kész, tehát semmi, maximum csak aszfaltozott, de semmi világítás nincsen benne. És a tehenek az út közepén, az alagútban, a sötétben, a kivilágítatlan alagútban fekszenek az út közepén, úgyhogy erre majd vigyáznom kell, figyelnem kell, nehogy átguruljak egy alvó tehénen. Ezek a kis buszok szállítják az embereket, hát itt azért ezen a területen elég sok turistát is, városról városra. Itt a szálláson is volt két német lány, akik repülővel jöttek Tbilisibe, Németországból, és aztán itt ilyen kis buszokkal, mint amik itt is voltak, ilyennel közlekednek itt a települések között, és akkor elmennek A-ból B-be, ott túráznak, ott töltenek egy-két éjszakát, és akkor megint mennek ilyen buszokkal tovább. Úgyhogy ez eléggé jól működik itt az országban. Na itt most mi van? Hopp, itt is egy kis kavics, ami valamikor réges-régen legurult onnan föntről, lecsúszott. Na, akkor gyerünk! Azért ezen a szakaszon eléggé komolyan kell venni a figyelmeztető táblát, miszerint is szikla veszély, vagy omlás veszély van. Mert itt lejöhetnek, itt is volt egy kő most az úton, ez is ilyen lepotyogott kő. Itt nem csak ilyen öklömnyi kis kavicsok tudnak föntről legurulni, hanem azért attól jóval nagyobbak, mint azért itt is látszik, ez mind föntről gurult le. Itt az út szélén is folyamatos a kő jelenlét, ez mind föntről jött.
Aztán az ember tarkon csapja egy ilyen, azt úgy jár, mint szegény kavics az üvegtigrisben. Szóval csak óvatosan. Sziasztok, csajok! Hát most te pont nem egy csaj voltál, de a többiek talán igen. Tehének mindenhol. Szóval még így visszatérve az omlás veszélyre, itt tulajdonképpen az ember egyetlen egy dologban bízhat, a vakszerencséjében. Az, hogy nem pont akkor fog leomlani bármi föntről, amikor arra jár. Mert ez folyamatos, tehát itt a sziklák valószínűleg olyan lazák az időjárástól, hogy bármikor, tehát itt is lehet látni folyamatosan itt vannak az úton a kisebb, hát meg cicák is vannak, szegényke, elfáradt. Útközben vagyok Kutaisi felé, és itt meg kellett állni, ez az Enguri folyó, és itt van ez a híd. Hát nem mai sütésű, és hát a burkolat az picit mondhatni hiányos, a híd burkolata. Ennyire hiányos, hogy tulajdonképpen pár szál korhatpadlón kívül más nincsen rajta. Gondolom valamikor ott látszik, legalábbis remélem, hogy látszik a felvételen, ott van vagy volt egy alagút be a hegybe, gondolom ez a híd oda vezetett. Hát nem tudom, hogy mikor szűnt ez meg, mármint hogy legalábbis a használat, tehát mikor szüntették meg a használatát. Ja, így néz most ki. Most, ahogy itt megálltam, csináltam pár fotót, és közben jött egy biciklis emberke, látszott rajta, hogy nem helyi ember, fölpakolva, fölcuccolva, és közben elkezdett egy kicsit csöpögni az eső, most elkezdett kicsit csöpögni az eső, fölvettem a fölsőt, de aztán lehet, hogy is áll, nem tudom, mindegy. És egy kanadai bringás volt az öreg, 68 évesen, Kanadából indult 2 évvel ezelőtt. Sziasztok! 2 évvel ezelőtt indult Kanadából, most 68, egy hónappal ezelőtt töltötte a 68-at, és Európán keresztül bringázik, vagy Európán keresztül jött, Írország, stb. És így be Európába. Járt Magyarországon is, Lengyelország, Szlovákia, Magyarország, és most itt van Grúziában. Innen tovább megy Iránba, aztán az összes Isztánba, utána Mongólia, Kína, és akkor majd úgy haza-vissza Kanadába. Ilyen kis menő vashíd. Meg egy kamaz előttem, köszike. És még nagyjából egy évet tervez körülbelül az öreg, hogy hazaérjen. Milyen kis alagút, vagy mi ez? Úgyhogy le a kalappal, egy hatalmas nagy... Ó, de jól néz ki. Hatalmas nagy tisztelet az öregnek, hogy ilyen idősen ekkora utat bevállal, és akkor még mi motorosok hiszük azt magunkról, hogy fú, mekkora nagy menő csávók vagyunk, hogy motorra pattanunk, és mint például most én is nagyjából 9000 kilométert itt le fogok csavarni, és fú, ez mekkora ezért dolog. Hát nem. Ez a nagy dolog, amit ő csinált, hogy felült a bicikliére, fölmáházta a bringát otthon Kanadába, és elindult a világot megkerülni, a földet megkerülni. Na ez teljesítmény. Csináltam vele egy fotót, majd ide föl is teszem. Tehát ő az.
Nem semmi. Még egyszer így utólag is hatalmas elismerés neki. Na gyerünk tovább Mesztiába.